Tegyél fel oda. Tegyél fel oda. You look so super. Hoppá. Oh, sorry. Hoppá? Hoppá? Mit csináltam? Hoppá? Próbál föltenni. De hozd oda a kartot, azt állj rá. Oh. Hozd... Lehet, hogy... Dob bele abba az ő csúcsiba. Nem dobom. Tolj oda. De akkor mi? Tolj oda. Akkor én bedobom én. Norbi! Ha? Tolj oda. Hova? Oda. Vaj. Ne! Molly! Hogy jött ilyen béna? Te vagy a béna. Hello, Állj kis. rá a kartra. Azaz, De ó, miért nem álltál is. föl? Valami. Yay! Ja, Norbubu már volt itt, jó. Gambling! Hol? Gyere gambling-ezni akarok! Gambling mesé! Malacsózunk, gyere! Én Mi a akarok fasz? gamblingezni! Gambling! Gambling! Sziasztok, gambölök! Az baj. Sziasztok! Nem is tudtam, hogy mentél képbe. Én eddig vakon mentem, azt hittem, hogy ti is. Ó, Nem! Beef. Várjál, egyre kevesebben vagyunk. Gerbobó, gyere! Follow nem you. bírok! Á, segítség! Gyere. Megint az eső meddőből. Meghalt. Igen. Á, segítség! Á, Jó. Hú, gambling! Én nem szeretnék most gamblingezni, jó? A piros. Gambling van. Kurva! Az baj. Szia Norbi! Tisztelt Norbi! szia, Molly! Idióta. Hogy vagy? Jaj, ne! Gambling! Léci, ahogy meglátja, fut. Balatró? Balatró Mansion? Úristen, Valami? nekem kell egy... Nem, nincs egy. Úristen, ez egy dildó, mi a fasz? Szerintem ez kell, mert... Annyit látok, hogy úristen, ez egy dildo, mi a fasz, és így rálő Mollyra abba a Larkolj. pillanatba. Dob fel a tetőre. Na. Dick. Ahó! Menj már be! Azt hittem, te ilyen profi vagy. De szabotáltam! Elmegyek, megmosom a pofámat egy Várjatok egy másodperc, és jövök én is. Nye. Nem van, nincs itt senki. Jó van akkor. Olyan, hogy puszik, amúgy. Na, puszik. Hát, amúgy puszik, hát. Olyan goofy ez a player modell. Két kurva nagy szög. Loki Peak. Molly, egy cikhány. Mit csinálsz? Jeffrey Dahmer. Ne, rakd be vissza, akartam rakni az ajtót. Ja, jó. Miért néz így? Várj, segítek. Betakartuk. Hoppá. Majdnem. Dumbledore. Jó. Várjál, rak Dumbledore. rá még, hát mert értem rajta. Nézd, itt van egy vödör. Amúgy igaz. Fordítsuk rá, várjál. De várjál, de máshogy. Na jó, ez is. Ezt akartam. De nem, de az ajtót. Úgy. Rakjuk Így. körbe ezekkel a gecikkel is, várjál. Építsük be teljesen. A Molly Stein.
Felrakom a vödörbe addig. Aha. Igaz. Erről az oldalról még ki lehet, várjál. Van itt még valami érdekes szűz? Na meg ebből be lehet takarni. Hát ez belemegy. Még ezeket a geciket is. Nem tudom felvenni. Béna. Felvettem. Loki benne van. De azt mondom, hogy ez egy ilyen impressionista mű. Ez egy erős fortress, nem? Rómát se egy nap alatt építették. Igen. Így. Na most. Na most! Hozom az ajtót. Ezt be kell ide kékelni. Aha. Igen. Megoldjuk! És akkor várjál, és akkor... Ez így. Várjál, ezt föl kell állítani. Várjál. Na, hoppá. Ja, is felállítani? Ja, I see. És akkor így... Jaj, igen, gatya. Jaj, hoppá. Megvan. Várjál, és akkor így... Büszke vagyok rá. Várjál, mert itt még oldalt foltozzuk meg egy kicsit. What are you all laughing at? Kit foltoztok? Semmi! Halló! Holly, én már nagyon régóta gondolkoztam. És Mi? beleállítottam a gyűrűt. Azt azért látod ott, remélem. Bazd meg. Kurva! Nehogy belemenjél a kurva házába! Akkor Nem. mögötted. Ja, itt van Molly, jó van akkor. Szia, Molly. Molly! Oké. Itt van fönt. Hát ez most clutch volt. Hol? Mi csinál, te kurva kutya, hú vagy? Megöllek. Ne! Mit csinál? Le fog állni, addig lehet megadni mondjuk, de le fog állni. Jaj, srácok! Hallottátok? Úristen! Láttam valami rosszat! Bújjunk el, srácok! Hallanak minket, kussolj már el, bazd meg! Faszt hallanak ezek hülyevek. Én most iszok. Bejövök én is ide, akkor nézem... Nézem, mi ez a hype itt? Hallod? Szerintem te menj ki, mert te ijesztő vagy. Te vonzod! Nem, az a kacsa is itt van, az nem jó. Ez low-key be van szorulva. Várjál, ezek egy gyors kitom. Te hülye vagy? Így van egy váza. Szép! Ott egy majom! Molly! Hoppá. Vázat azt Gerdának kéne hozni, mert ő bírja el, úgyhogy ne törje ezt. Hát szabba ugye. Váza? Milyen váza? Figyeld, mit hozok, figyeld. Menj maradébb, figyeld. Egy motherfucking pokit vagy. Milyen váza? A váza? Mi lett a vázával? Nem volt itt semmilyen váza. Hol a váza? Hol a váza? Felraktam Norbinak. Mi? Hol a váza?
Nem volt váza. De összetörted, vagy nem találtad? Nem volt váza. Soha nem Összetörted? Nincs háború Bassing szébe. tört. Gyere ide! Gyere ide. Hol lett a strength-em? Kiütötted a kezemből. Ole! De nem van! This is my private domicile, and I will not be harassed, bitch! Oh! Norbi, gyere Hol csak, van a nézd, strength, erre amit rá kéne elütöttél állnod. tőlem? Vajon? Hogyha One erre thing, nem áll, ha I erre don't nem know állsz rá, why. akkor It doesn't even matter how you try. Oh, bitch. Ah! Michael! Michael, no! No! Én vagyok a riasztórendszer. Körbe félállok! Körbevesztek, jó barátok és rosszak! Nem már! Felszálltak a padlásra, bazd meg. Mi ez az Anne Frank naplója? Tehát azt golyósóról írták, akkor még nem volt golyósó, az hogy... Haj, aktiválta valamelyik nőttök, azt nem tudom hova lett. Isten átfajjál. Nézd! Jói! Nem, hagyd abba, hát nem lesz annyi hova megy. Istenem! Na, Nem tudom, hol Itt van egy, ebben van egy strength upgrade, 2 volt. de csak egy van benne. jaj. Tényleg? Belöktem. Nem tudom, Hogy nem hogy tudom, mit van. csináljuk, ami itt van cucc, azt robbantsuk fel még egyszer, és hogy merre mennek. Igaz, ugye? Ugye? Nem. Jöjj te strength! Azt hitted mi? Hú, de utállak. Hogyha nem állsz be. Kezdjél csak vonat. De most miért bántasz múlni? Nem tettem eledet semmi rosszat. Mondjuk jót se, de rosszat se. Ilyen érzés, amikor egy feleségben is Domestic abuse! I want to drop the charges! Van benne valami. Ez Na akkor, kell? na. Oh, nekem! Bízd Ez mit a csinál amúgy? mentálisan szalmabábú embert meg az eszkózóban, persze. Na jó, felrobban. Menj már innen! Már nézzük meg, hogy felrobban. Ne, 4000 forintot ér, hülye vagy? Ez 2 túró, Rudi. Ja, Hol a kocsink? Mindegy. Erre jött Norbi, akkor nem kéne erre jönnöm. Az jó. Nem tudom eldönteni, hogy ez a degenerált barátaim egyike volt, vagy egy szörny. Az első. Szia, Norbi. hello. Én mondtam, hogy engem nem szeretnek a pulyák. Én nem vagyok ilyen purdé friendly. Új! Bazzeg, elütöttél. Itt van a jogosítványom, és erre elütsz. Nem? Nem. Nézd, mit találtam. Mi van a gyerekkel? Ez Fogd mit meg. csinál? Azt földhöz, fogd meg, te is fogd meg. Júj! Az gatya. Meghaltad? Meg. Találkoztam Jeff Serin. Rossz irányba megy. Ah! Bocsánat. Megyek hátra. Ez rosszabb. Látod, ezért kell a féktávol. Tesó, miből? Á, senki nem. Tesó, miből?
Miből pumpáljunk Az meg, érted? Jó, te nyilván nem tudod. Hát kell a kis vegyed. 3 öcsi. Igen, ezt nem kellett volna. Kurvára. Jó, akkor adj nekem egyet, egy piros. Ja, ne, vicceltem, ne adj nekem. De várjál, Hát akkor- neked van 110, akkor adják 90-et, neked nagyon gyors. Mennyit adja? 90-et. Akkor majd szólj. Úgyis, ha telépi leszek, akkor az úgy jó. Oké, most mennyit van? 21. Neked mennyi van? 70. Jó, akkor adjál Gerdának egyet, és azt tened meg. Megfogom. Én. A shotgun kinél van? Mi? Norman, nálad van a shotgun? Nem vettünk shotgun. 70. Vettünk shotgun. Hát nem volt benne a kocsiban. Hát ugye mi nem volt benne a kocsiba? Itt volt. Nálad van! Nincs nálam semmit, Itt és jó. volt a Sziasztok, Gunner. Van itt még valami? Oké, nincs. A big thing! Number 15. Burger King foot lettuce. The last thing you want in your lettuce is somebody else's foot. Nem megijedtem, de... Hallom, hogy valami kopog a ajtónak a másik. Az a faszom. Nem tudjuk. De így- Anyád! Pöcsöd? Jó. Gyerekek, itt egy szobor. Gyere. Ah, sajnálom. Baj, fut. Új! Papa! Nálad van jó? Igen. Megették a picsát. Sajnálom, kilócsan a feje. Na jó, te hozom a pénzt, ahhoz kell. Hozom gátolomjút. Én azt hittem, te egy erős, szabadon álló nő vagy. Ez független, nem szabadon állok végre. Hát akkor baszódják, most ledöntem a szobrot. Nem állj! Hülye! Ezt te Te okos. bozd meg! Várjál, megfoglak alulról. Ez a JFK memória, tesó. Gyere. Túljöre, basszom meg anyám. Basszom meg te a tanyádat. Mi ez? Faszom. be. Norbi lejön, és az lesz az első, hogy neki bassza a kártot, figyeld meg. De amúgy igaz. Lehet. Nem, most jó fiú volt, nézd meg. Igen, mert szólt, csak biztos neki basztam volna. De rakjuk be. Jau! Isten, berakták. Keréljen! Lőd be. Wow. Új! Hello! Új! Az mi? Az gatya. Anyádat dobáld! Animal. Sőt, Animal Cannibal. És Gerda megint meghal. Hát mivel sem szed belém, nem tudom mennyit, így szerintem igen. De hol van a feje? Hova dobtam a gobletot? Jöjj itt. Megvan. Ti a Gerda. Let vagy. the sky fall! Nem tudsz senki. Hogy itt egy növény. És nincs is. Úristen! Molly! Molly! Úristen! Molly! Gyere már fel ide! Olyan lootot találtam, Júli, ez mi? Bazd meg. Miért vagy ilyen goromba gomb? Oda Itt a karja. Miért Konkrétan dobálod? mögötte. Igen. Miért dobálod? Ez a kórház? Ez a kórház? Békés Békés Csaba Csaba kórház? A mentőállomás? Ez a mentő. Akkor az a kórház? Ezt elbírod egyedül, mert egy erős nő vagy, úgy tudom. Ha nem is ügyes. Norbi, megtalállak.
Szép. Nem is neked, mert... Jaj! Hát igen, ez női munka. Megfúrja. Te kurva anyád! Mit tütögetsz? Megbaszlak téged, gyere! Elértettem, meg vagyunk. Én meglátod, azt elmenek. Hogy én Protector of Women vagyok, tudod? Norbi olyan performatív és olyan vók vagy, úgy irigyellek, annyira akarok lenni. De van a kezemben valami mope! Te csak krumpli, bassz meg ezt is! Te erősebb vagy amúgy, te fel tudod rakni. Hogy áll ez az autó? Azt én csináltam. Ez a Ged olyan performatív. Maradj csendben!